Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrews City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol együtt építjük tovább Port Summer városát. Ebben a részben a Southwest, vagyis a dél-nyugat-amerikai típusú épületcsomagot fogom megmutatni nektek, és még ebben a részben nem fogunk tudni végezni ezzel a várossal, hiszen a mai alkalommal 2 órányi játék után is csak a 8. szintig sikerült eljutni, cserébe viszont jövő héten igazán látványos finálé fog érkezni az Utazás a világ körül nyári sorozat záró epizódjában. Folytassuk, és akkor az építkezést Port Summer városába. Igazából ez az a rész, ahol az egyik szemem sír, a másik pedig nevet állapotban voltam. Kezdjük azért, hogy miért nevet a jó hírekkel. A jó hírek ugye az, hogy nem a nulláról kell építeni a várost, hanem most már 6. szintről tudunk tovább haladni. A kevésbé jó hírek viszont az, hogy már jelentkeznek az áradással, árvízzel kapcsolatos problémák, úgyhogy ezt mindenképpen orvosolni kell. Némi tereprendezés kell, kicsit meg kell magasítani a domborzatot, illetve jó szolgálatot fognak majd tenni az ilyen szegélyezett utak is. Itt fogom, el is kezdem magasítani a domborzatot, ahogyan tudom. Tudjátok, nem az erősségem a tereprendezés, de most már kezdem megtanulni, és ide akkor szépen föl lehet vinni a szegélyezett utakat is, ahogyan a játék azt engedi. Az persze, hogy alapból szegélyezett utat épít-e a program, vagy neked kell ezt megcsinálni, attól függ elsősorban, hogy víz mellett építkezel-e. Hogyha egyből víz mellett építkezel, akkor egyből szegélyezett utat fog építeni, úgy az esetek nagy többségében, de persze bármikor használhatod a legutóbbi frissítéssel betett szegélyezett utakat is. Ez egy jó dolog, hogy benne van már a City Skylines 2-ben, az alap City Skylines-ban szegélyezett utakat modok nélkül csak víz mellett lehetett építeni, hogyha bárhol máshol akartál, akkor a K-Energy modot kellett letölteni. Ehhez minden esetre ez is egy olyan dolog, ami színesíti a játékot, de itt a mi esetünkben ennek nem csak dekorációs funkciója van, hanem az is, hogy megállítsuk vele végre az áradást, és hogyha akkor ezt az első feladatot sikerült abszolválni, akkor nézzük a mai videónak a tényleges témáját, illetve célját, ami nem más, mint hogy a City Skylines 2 Southwest Region Packs-ét bemutassam, és ehhez pedig itt a városnak a szélét fogom használni, hogy jól elkülönüljenek a Northeast és a Southwest típusú épületek. Itt így pontosan, ez eleve egy ilyen szegélyezett part, itt található 2 darab csonkavágány, amit nem hiszem, hogy bármire is fogok használni, úgyhogy azokat majd el lehet takarítani. Kezdjük el akkor az úthálózatnak a kialakítását. Alapvetően itt is megmaradnék a rácsszerkezetű úthálózatnál, de mivel itt a partok mentén kell építkezni, ezért a későbbiekben, hogyha végre készhez kapjuk a Bridges and Ports első nagy DLC-jét a játéknak, akkor majd itt ki lehet alakítani egy kikötő várost, vagy akár tengerparti részt is. Mondjuk ezek a szegélyezett és nagyon egyenesen kialakított partszakaszok általában a kikötővárost szokták valószínűsíteni, tehát egy kikötővel és adott esetben gyárnegyedekkel tarkított városrészt lehet majd ide csinálni.
Az már egy másik dolog, hogy a City Skylines 2-ben a gyárnegyedeket már máshogy kell építeni, mint a City Skylines-ban. Tehát nem építhetem akárhová, mert a füstöt fújja a szél, és ennek következtében akkor a mögötte levő városrész lakói megbetegedhetnek. Egészen biztos, hogy erre is kéne valami megoldást találni, hiszen egy kikötő város mellett a gyárnegyed, illetve a különböző gyáripari létesítmények szinte kínálják magukat. Lehetséges megoldás lehetne például olyan technológiák kifejlesztése, ami csökkenti, illetve minimalizálja a gyárnegyedek által termelt füstöt, vagy akár abszolút környezetbarát gyáraknak a megjelenése, amely mellé még akár lakóépületeket is lehet telepíteni. Így gyárnegyedet egyelőre ide nem fogok telepíteni, helyette maradnak az irodák, amelyből viszont szép számmal találhatóak a Southwest Region Pack-ben. Ebben a tekintetben egyedülálló ez a csomag, hiszen kicsi méretű irodákat semmilyen más épület csomag nem tartalmaz, és eléggé változatosak is ezek az épületek. Kevesebb nagyméretű 6x6-os épület található, inkább jellemzőek a 3x2-es, 3x4-es épületek, ezen kívül pedig még egy csomó rezidentál típus is található ebben a csomagban, ezeket is mindjárt be fogom mutatni. A Southwest típusú irodanegyedekről még azt szeretném elmondani, hogy szerintem ezeket is érdemes inkább elkülönítetten, szeparálva építeni, kevésbé mutat jól, hogyha bekeverjük a lakóépületek közé. Egy-egy kísérletem azért lesz, hogy legalább közelbe építsük a lakóépületekhez ezeket az irodákat, mint például most itt lehet látni, hogy lehatároltam egy részt a lakóépületekből, a zónázás maga is így adta ki. Most megépítem a Southwest típusú low density rezidentálokat, és akkor ide még jöhet 2 darab nagyobb irodaépület. Itt elkülönítetten tudnak működni ezektől a kertesházaktól. Elégedett vagyok vele, mert a kertesházak nagyon szépen beépültek, kvázi hiánytalanul. Ez a jó, amikor nem kell utólag faragni a zónákat, illetve a Southwest csomagban találhatóak low density commercialok is, így ezeket az üzleteket is föl fogom húzni ide. Ha ezekre a kertesházakra ránézek, akkor leginkább a különböző farmok, rencsek jutnak eszembe, ezt az érzést közvetítik, és akkor ide még rakok sorházakat is, hiszen az épületcsomag nagyon jó rowhouse-okat is tartalmaz. Az első épületek kialakítása után most már adjunk egy kicsit a dekorációnak, a formának is. Itt ezt a parkot meg lehet nagyobbítani, amennyiben megtalálom az ő ajzatát. Nem tökéletes ez a módszer, de a kicsi terek kitöltésére eléggé jól tud működni, és nem mellesleg költséghatékony is, hiszen ennek csak egy egyszeri bekerülési költsége van, működési költségekkel nem kell számolnod. Hogyha ez megvan, akkor nézzünk még ide dekorációt. A kínai épületcsomaggal elérhető szobrok azt gondolom bárhová beilleszthetőek, a kicsi, illetve a nagy szobor is. És akkor itt már az első medium rezidentálokat láthatjuk. Az
az első közepes méretű lakóépületek pedig mindjárt látni fogjuk, hogy mennyire részletes kidolgozottsággal rendelkeznek, bár ez mind a kettő amerikai csomagra érvényes, hogy esztétikumban szerintem a legtöbb épület csomagot verik. Nézzétek, és ráadásul szerintem ezek az épületek tipikusan azok, amelyek máshová is, más típusú városba is beilleszthetőek, különösen, hogy ilyen parcellásan sikerül lerakni, tehát 4 egyforma épül belőle. Itt vannak a sorházak azok gyakorlatilag mindenhova jók, mert nagyon jól beilleszthető formájuk van a többi épület közé. Én egyébként még most kísérletezem azt, hogy hogyan lehet még ezeket a sorházakat minél sokoldalúbban felhasználni. Most viszont építsünk egy iskolát. Ez a Southwest típusú iskola, ez viszonylag nagy méretű, viszont elég sok diák el is fér benne. Nem azt mondom, hogy erre feltétlenül szükség lett volna, hiszen volt már egy Northeast típusú iskolánk, de egyrésztről meg akartam mutatni ezt az épületet is, másrésztről pedig az a tapasztalatom, hogy az általános iskolai tanulók száma az egy idő után rohamosan elkezd növekedni, úgyhogy ide ki tudunk alakítani egy általános iskolát, illetve a hozzá tartozó sportparkot, illetve egyéb létesítményeket. Elfér ide a skateboard park, illetve a teniszpálya is. Na most, itt van egy olyan dolog, hogy hogyan lehet megakadályozni, hogy ne barmolja szét a zónát, hát úgy, hogy fogod, kikapcsolod a gyalogútnak ezt a csillagozott funkcióját, és akkor már úgy lehet letenni a gyalogutat, hogy nem fogja szétverni a mögötte található zónát. Erre én is csak most jöttem rá, hogy ez így is működhet. Mindig tanul valamit az ember, most van 335 órám a játékban, de az a tapasztalatom, hogy most már egyre jobban el lehet lenni a City Skylines 2-vel, ha csak ezt a nyarat nézem, és a Cities-es tevékenységemet, akkor azt mondhatom, hogy a nyár elején még nagyon sokszor inkább a City Skylines 1-et, vagyis az alap City Skylines-t választottam, amikor játszani kellett, de most már kezdem megszokni ezt az új játékot is. Új játék, hát már ez is majdnem 2 éves, szóval a City Skylines 2-t, és most már egyre szívesebben építkezek ezzel a játékkal is. Kétségtelen, hogy még sok minden hiányzik belőle, erről a korábbiakban már beszéltem, abban se vagyok biztos, hogy ez a Bridges and Ports egy jó fejlődési irány, de legalább látjuk, hogy valamilyen irányba elindult a játék. A készítőknek szerintem az ezzel kapcsolatos alapgondolatuk az volt, hogy a City Skylines 2 ne olyan irányba fejlődjön, mint a City Skylines. Én City Skylines 1-nek szoktam rendszeresen és következetesen mondani. Tudom, hogy nem helyes ez a kifejezés, mert a City Skylines lenne, csak így szerintem mégiscsak egyszerűbb ezt megkülönböztetni. Szóval a készítőknek szerintem az volt a céljuk, hogy a City Skylines 2 ne olyan irányba fejlődjön, mint az alap City Skylines, és ennek következtében került bele az, hogy például most a kikötőt, a tengerpartot, illetve ezt az egész halászati iparágat fejlesszük. A halászat már az eddigiekben is megjelent a City Skylines-ban, de a City Skylines 2-ben úgy tűnik, hogy ennek az egész tengeri kereskedelemnek, illetve a tengerpartokkal kapcsolatos dolgoknak még nagyobb hangsúlyt fognak adni. Meglátjuk, hogy milyen lesz. Jelen állás szerint most már ez tényleg év végére meg fog jelenni.
Bár eredetileg úgy gondoltam, hogy a városomban buszokkal oldom meg a közlekedés, mivel nagyobbak lettek a távolságok a Southwest negyed építése miatt, ezért arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha inkább villamost építenénk. Én is jobban szeretem a villamosokat, meg azt gondolom, hogy ti, akik az oldalt követitek, és hétről hétre nézitek a City Skylines 2-es videókat, ti is inkább villamos pártiak vagytok, úgyhogy még hogyha nem is egyszerűen történik meg ez a dolog, de kialakítok itt egy villamospályát, amely a Southwest negyedtől egészen a Northeast negyedig fog tartani, és végállomása az a gyárnegyednél lesz, hosszabb távon pedig ezt majd ki lehet bővíteni a vasútállomás felé. Sikerült kialakítani ezt a várost átszelő villamospályát, át is jöttem a másik végállomásra, és itt tudom megépíteni ennek közelében a remízt. Ez a remíz megépítése is egy jó kérdés, ez nem a legszerencsésebb így, nem fognak elakadni a villamosok, de mindenképpen célszerű a hurkot a remíztől minél távolabb építeni, és lehetőleg minél nagyobbra, hogy rendesen meg tudjanak fordulni. Ha csak egy nagyon kicsi hurkot csinálsz, vagy nagyisten hurkot sem csinálsz, akkor könnyen lehet, hogy összeakadnak. Itt most a végállomással semmi probléma nem lesz, a megálló kiosztással annál inkább. Ez az a funkciója, amit nagyon szeretnék, hogyha módosítanának a játékba. Például ide is behúztam egy megállót, egy megállópárt, és nem működött, mert hogy elakadtak a villamosok. Ugye ez az a helyzet, amit Port Shadowban már láthattatok, hogy vágányt vált, és akkor utána nem tud tovább menni, mindjárt mutatom is. Most itt egy kicsi tumultus van, de ez még hagyján, mert így el tudnak menni, 3 villamos fér bele a körben. Na de itt van a probléma, hogyha látjátok, vágányt vált, és fogja, és itt ez a 2 már nem bírja, együttesen eltűnik mind a 2. Tehát itt most az történt, hogy át kellett helyezgetni a megállókat, és nem csak ennél az egy megálló párnál, hanem körülbelül 5-6 esetben ezt meg kellett tenni. Baromi idegesítő része a játéknak, inkább ne engedni oda építeni a megállót, mint hogy oda megépítem gyanútlanul, és utána folyamatosan probléma van ezzel. Ezt a részt egyébként ki is vágtam a videóból, mert ezt már Port Shadowban részletesen mutattam. Itt most még egyszer nem akartam megmutatni, de higgyétek el nekem, hogy 5-6 esetben kellett utána megállót áthelyezni. Ami értelemszerűen nem jó, én még azt is el tudnám képzelni, hogy különböző olyan villamos megállókat lehet építeni, amik mondjuk ezek a kisebb 2x2-es vagy 2x3-as megállók, inkább mondjuk a 2x3-as vagy a 2x4-es, hogy megfelelő hosszúságban elférjen ott a villamos, úgy lehetne lerakni a megállókat, mint a parkokat, és akkor így csak be kéne kötni a villamos megállót, sokkal elegánsabban néznek ki egyébként, mint így. Tehát többször meg kellett ezt csinálni, baromi idegesítő.
nem tudok erre mit mondani, most mondom, itt ezt nem is tettem bele végig, hanem próbálom kialakítani a megállóknak a környezetét, illetve ez a megoldás, hogy ilyen előre lerakott megállók lehetnének, ez még abból a szempontból is jó lenne, hogy nem kéne azzal bajlódni, hogy mindig utat húzzunk oda, ugyanis az elkülönített pályának egyik hátránya, nagyon sok előnye van, többek között az egyik legnagyobb előnye, hogy akadálytalanul tud haladni a villamos, de az elkülönített pályának egy nagy hátránya az, hogy mindig oda kell húzni az utat. Tehát, hogyha nem húzod oda, akkor nem fognak tudni oda menni, vagy csak jelentős kerülővel, és az a tapasztalatom, hogy a City Skylines 2-ben már jóval kevesebb utat hajlandóak az emberek gyalog megtenni, mint a City Skylines-ban. A City Skylines-ban ez még nem volt probléma, hihetetlen távolságokat tudtak legyalogolni, de a City Skylines 2-ben, ahol a közlekedést már nem csak az A-ból B-be logika, vagyis a lehető legrövidebb úton való eljutás logikája diktálja, hanem az is, hogy mennyire kényelmes az utazás, ott már nem lesznek hajlandóak ilyen távolságot megtenni, tehát mindenképpen ezt át kéne dolgozni, és nekem tényleg lenne egy ilyen javaslatom, hogy legyenek előre beépíthető megállók, akár 2-3 vágányosak is, vagy akár rugalmasan tudjuk ezt alakítani. Eljött az idő, hogy college-ra, főiskolára is szükség van. A lehető legolcsóbb az összes alternatíva közül a Modern Architecture, fizetős content creator, packkel kapható Modern College, és ez az, ami szerintem a legjobban beilleszthető az amerikai, illetve lényegében akármilyen városi környezetbe. Ez egy semleges épület, ennek egyik kedvező mellékhatása, hogy a kelet-európai irodaépületet, amely signature buildingként megépíthető, is kioldottuk, úgyhogy ezt is leraktam, de ezt már a Southwest részbe. A Modern Architecture épületeit egyébként azért tudom ajánlani, külön készítettem is erről egy részletes tartalmat, de azért tudom ajánlani ezeket az épületeket, mert többségében olcsóbbak, mint az egyéb épületek, és nagyobb kapacitásúak, vagy közel akkora kapacitásúak, tehát árérték arányban ezek fogják a legjobban megérni. És most már akkor főiskolánk is van, az egyetem majd egy későbbi kör lesz. Ebben a tekintetben a Southwest csomag csak általános iskolát és középiskolát tartalmaz, tehát nem annyira bő a választék az oktatási épületekből, viszont ezért cserébe kárpótol az, hogy a residential buildingekből viszont nagyon bő a kínálat, tehát vannak benne low density rezidentálok, sorházak, medium rezidentálok, szolgáltatóházak, illetve high density rezidentálok is. Ez utóbbit még most meg sem tudjuk építeni, mert ehhez a 8. szintet kell elérni. A mai alkalommal addig fogunk játszani, amíg a 8. szintet el nem érjük, és akkor a következő héten egy nagy látványos fináléval fogjuk lezárni az Utazás a világ körül nyári sorozatot. Természetesen ebbe a sorozatba még beletartozik majd az összesített értékelése is az egyes csomagoknak. Ugye a Southwest csomag értékelését már ma el fogom végezni, de az egymáshoz viszonyított erős sorrendet majd még egy következő héten, valószínűleg egy csütörtöki tartalomban fogom megállapítani, és akkor
Ez a nagyjából 15-20 perces videó, persze én is mindig mondom, hogy mennyinek készül egy videó, aztán általában mindig hosszabb lesz, de ez a nagyjából 15-20 perces videó, ez majd egy jó átfogó képet fog adni ennek a sorozatnak a lezárása képpen, hogy melyik csomagot érdemes választani a városépítés céljától függően. Közben eljutottunk a 7. szintre, ami nekem a problémám a 7. szinttel, hogy kissé üres ez a szint, tehát nem jelennek meg egyáltalán új típusú épületek, de semmiféle, hanem csak egy policyt lehet majd a későbbiekben beiktatni, ez úgy nekem egy picit kevés. Amit ide tudnék javasolni mondjuk egy 7. szintre, az a nagyméretű gyárépületek. Jó lenne, hogyha ezt a 3-as osztatú logikát, tehát a 3 különböző épületméret, low density, medium density és high density épület sűrűséget a gyárnegyednél is érvényesítenék, de már azzal is elégedett lennék, hogyha legalább low density és high density gyárak lennének. Ugye részben azért ezt megoldották, hiszen hogyha vesszük az alap City Skylines-t, akkor ott kaptunk egy Industries kiegészítőt, ahol a mega gyárépületek megjelennek, a kólagyártól kezdve egészen a cipőgyárig. A City Skylines 2-ben pedig leginkább a signature buildingekre hagyatkozhatunk, viszont én úgy gondolom, hogy érdemes lenne ezt a dolgot tovább gondolni. Ugye a City Skylines a SimCity-nek a köpönyegéből bújt ki, legalábbis a SimCity alapjait, például a zónázás tekintetében, illetve a több fokozatú épület rendszer tekintetében a mai napig őrzi. A SimCity-ben mindegyik épület típus 3 fokozattal rendelkezett, akik nem ismernék az alap SimCity-t, így az industriálok esetében is volt low density, illetve light industriálnak hívták, medium industriál, illetve high density industriál, amit ott dense industriálnak neveztek. Kezdjük akkor most el kialakítani a mezőgazdaságot. Továbbá a City Skylines 2-ben az industrial kínálatot színesíti még ez a Specialized Industry terület, amit most sikerült megépíteni. Itt ez egy nagyobb farmos terület volt, amit nem vettem sokáig észre, az, hogy a térkép már eleve tartalmazott farmokat, tehát ezeket le kellett rombolni, hogy én oda tudjam építeni a saját farmjaimat, ezt az előbb felgyorsítva láthattátok, és akkor menjünk tovább az építkezéssel. A 8. szintig még körülbelül 10 000 tapasztalati pontot kell elérni,
Először terjesszük ki a határokat, mert hogy ide szeretnék építeni egy kocsiszínt, hiszen most már ideje lenne vasútállomást is építeni, mivel úgy tűnik, hogy itt egyelőre csak a kocsiszín lesz, illetve egy-két kiszolgáló épület, ezért nem építenék külön lehajtót az autópályáról, teljesen felesleges lenne, meg macerás is, hanem szépen behúzok ide egy szervízutat, és akkor ide tudjuk elhelyezni ezt a batárnagy épületet. Az biztos, hogy hogy ilyen méretű épületek vannak a City Skylines 2-ben, ezeket még mindig szokni kell, tehát igazából soha nem tudsz neki elég nagy helyet kisajátítani, nekem mindig csak másodjára vagy harmadjára sikerül normálisan megépíteni, most ez egy kivételes alkalom, hogy éppen ilyen jól kijött a matek, hogy pont elfért ide a rail yard, és akkor ezt két oldalról be is lehet rögtön kötni, ez a legjobb egyébként, akkor lesz a legkevesebb fennakadás, hogyha két oldalról sikerül ezeket a vágányokat bekötni, de hát ez akkor még több helyet fog foglalni, úgyhogy erre mindenképpen gondolni kell, mikor akár a vasúti, akár a metrónak a kocsiszínét, illetve remízét építed meg. Jöhet most már a vasútállomás, több különböző alternatíva közül úgy gondoltam, hogy legyen egyrészről ez egy kisebb vasútállomás, nem is férne, ide nagyobb, másrésztről azért ne az a nagyon egyszerű kelet-európai stílusú vasútállomás, ami inkább egy vasúti megálló, nem is állomás, úgyhogy így a francia típusú épület mellett döntöttem, más nagyon nem is fért volna ide, csak akkor, hogyha jelentősen lebombázom a környéket, viszont a szeméttelepet hosszú távon valóban el is akarom onnét tenni, hogy ne büdösítsen ott, helyette majd építünk egy újrafeldolgozó központot valahol távolabb a várostól. Ami még mindenképpen fontos, hogy a villamost meghosszabbítsuk idáig. Itt építettem egy kicsi hurkot, aztán rájöttem, hogy ennél nagyobb kell, mert garantáltan össze fognak akadni, és akkor úgy a rendszer nem fog működni. Tehát most megépítjük első körben ide az összekötő vágányt, aztán majd meg lehet nagyobbítani a hurkot, illetve a régi hurokvágányt azt felhagyni. Ez egy egymegállós hosszabbítást jelent, de igen fontos hosszabbítást, hiszen így közvetlen kapcsolatot kaphat a vasútállomás és a város közlekedési rendszere, amely jelenleg egyetlen egy piros villamos vonalból áll, de természetesen majd a buszokat is szeretném fejleszteni. Nem tudom, mit tippeltek egyébként, hogy mikor lesznek trollibuszok a játékban, írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok. Én most olyan 2027 végére tippelnék, hogyha ezzel a sebességgel sikerül a játékot fejleszteni. Mondjuk arra is számítok, hogyha kijön ez a Bridges and Ports, és nem lesz borzasztóan elfuserált, akkor onnantól kezdve már talán gyorsabban jön majd az újabb és újabb DLC a játékba. Ez egy elég hosszú előkészítő szakasz, hogy egy DLC-t építsenek rá. Nem kéne, hogy ilyen hosszú legyen, csak akkor lehet, hogy nem 2021-ben, hanem már 2018-ban el kellett volna kezdeni fejleszteni a játékot. Szerintem a készítők maguk is meglepődtek, amikor utólag ezzel szembesültek, hogy mekkora fába vágták a fejszéjüket, de hát a városépítős szimuláció az lényegében a szimulációk csúcsa,
Tehát sokkal több problémával, nehézséggel szembesül valaki, hogyha ilyen típusú játékot fejleszt, mint hogyha mondjuk csak egy szegmensére koncentrál, mondjuk kaszinó vagy börtön típusú tycoon játékot akar létrehozni. Ide az olajpacára pedig építsünk egy kicsi olajmezőt, ez bőven fedezni fogja a kezdeti olajhiányt. A későbbiekben aztán erről majd nagyobb léptékben is kell gondolkodni. Itt van ez a városi főút, ami nem igazán jó helyen van itt, már abból a szempontból, hogy eléggé erőteljesen elválasztja a negyedeket, bár eredetileg ez lett volna a cél, de most már azt látom, hogy egyre több kapcsolatot kell megépíteni a városnegyedek között, úgyhogy felemeltem inkább az egész utat. Először a stacked roadot alkalmaztam, hogy szabályosan meg lehessen építeni a felüljárót. Az amerikai városokban ez amúgy is egy gyakori megoldás, és utána pedig az alsó részt már teljesen el is töröltem, így most akkor lehet egy közvetlenebb kapcsolatot létesíteni a két városrész között. Annyi csak, hogy a víztoronynak és vissza kell építeni a vízvezetéket, és akkor majd ez városi autópályaként fog funkcionálni a későbbiekben, majd hogyha ez hosszabb lesz. Most már eljött az ideje annak is, hogy buszok legyenek a városban. Alapvetően én indítottam egy körjárattal, aztán ez nagyon-nagyon nem működött, úgyhogy más megoldást kellett erre találni. Az a tapasztalatom, hogy nagyon sok olyan dolog, ami a City Skylines-ban működött, például, hogy körbe megy a busz, City Skylines előző részében ez remekül működött, a City Skylines 2-ben nem működik. Ez is olyan dolog, amit ki kell tapasztalni. Ide még húztam föl sorházakat, mert azokból sohasem elég, szerintem eléggé jól is néznek ki ezek. Aztán végül úgy döntöttem, hogy ezt a küldösszeket nem zárom le, sokkal jobb lesz így. Másik dolog, amivel kapcsolatosan jóval toleránsabb a játék, mint a City Skylines-nak az előző részében, az a zsákutcák kérdése, illetve azon utak kérdése, amelyek nem vezetnek sehová, hanem csak vakon végződnek. Az a tapasztalatom, hogy ide bemennek a különböző járművek. A City Skylines 1-ben azért ezzel volt probléma, tehát ott az volt a jobb, hogyha olyan úthálózatot alakítottál ki, amely két irányú, tehát mindenhonnét mindenhová lehetett menni. Úgy tűnik, hogy ezt a részét már átdolgozták, úgyhogy a City Skylines 2 ebből a szempontból is előnyére változott a City Skylines-hoz képest. Most pedig nézzük, hogy hogyan alakítom ki a további speciális gyáripari részt, fejlesztve a mezőgazdaságot a két városrész között. Nézzük akkor a csomag összesített értékelését a szokásos 6 szempont alapján: változatosság, integrálhatóság, jártasság, esztétikum, idő és térbeli sokféleség, egyediség. A változatosság, vagyis hogy hányfajta zónázott épületet kaphatunk, erre jó plusz osztályzatot tudtam adni.
Ami leginkább kiemelkedő ebből a csomagból azok a sorházak, illetve a kicsi irodaházak, utóbbival egyedülálló a csomag, hiszen semmilyen más épület csomagban nem találhatunk kisméretű irodaházakat, csak a Southwest csomagban, tehát itt 4,5-ös értékelést kapott. Ez a pack, ha azt nézzük, hogy mennyire könnyen lehet más típusú városokba beintegrálni a Southwest csomagnak az épületeit, akkor itt még jobban is teljesít, mint a Northeast épületek, ugyanis gyakorlatilag különösen, hogyha az alap medium rezidentálokat, illetve a kicsi méretű irodákat nézzük, ez bármilyen stílussal jól összevegyíthető. A kisméretű irodák szerintem egyébként irodanegyedként működnek a legjobban elkülönítve, viszont ezeket az épületeket akár európai stílusú városba is bele lehet tenni, és ez az iroda tényleg azért is nagy dolog, mert hogy egyebekben, ugye minden másból, alapból 2 típussal rendelkezik a játék, tehát 2 típusú low density residentál van, hogyha semmilyen modot nem töltesz le, hasonlóképpen a low density commercialoknál, tehát van európai és amerikai típusú, de az irodák tekintetében csak egy típusú van, a kicsi irodáknál csak az alaptípus, ezt ne is nevezzük európainak vagy amerikainak, csak az alaptípusú található meg, és ebbe hoz bele egy jófajta változatosságot, amely az integrálhatóságot is segíti. A Southwest csomag. Maguk az épületek nem rendelkeznek tűzfallal, így könnyebben elhelyezhetőek, mint például a német típusú épületek, és annak ellenére, hogy szép a kialakításuk, mégis ilyen kockaházakról beszélhetünk a többségében, majd látni fogjátok a nagy épületeknél is a következő részben, hogy jellemzően szépen kialakított kockaházak, valami olyasmi, mint amit ma a modern lakóparkról elképzelünk, ez jellemzi a Southwest, de egyébként a Northeast csomagot is, úgyhogy a jártasságra is jó plusz tudok adni, 4,5-ös. Az esztétikumnál sem tudok kevesebb pontszámot adni, még akár az 5,0-áson is gondolkodnék, mert tényleg nagyon szépek ezek az épületek, és ez is az a kategória, amire egyszerűen jó ránézni, de ez valószínűleg egy ilyen tanári betegség, hogy most nem fogok 5-ből 5 pontot adni, úgyhogy maradjunk meg a jó plusznál, a 4,5-nél, az esztétikum tekintetében is. Ez nem azt jelenti, hogy egyébként semmire nem adnék 5-ös, de itt most eldöntöttem, hogy itt most nem lesz 5,0, de ez eléggé közel áll ehhez egyébként. Ha az idő és térbeli sokféleséget nézzük, akkor ugyanaz a helyzet, mint a Northeast csomagnál, tehát zömmel a modern épületek fognak megjelenni, modern lakóparki épületek, úgyhogy ide 2,5-öt tudunk adni. Az egyediségnél tudtam rosszabb pontszámot adni, az egyediség a nem zónázott épületeket jelenti, viszonylag kicsi a választék az oktatási intézmények frontján, tehát csak általános, illetve középiskolát lehet építeni, 2 típusú rendőrség, illetve 2 típusú tűzoltóság van a csomagban, illetve viszonylag kevés signature building, úgyhogy ide közepes pluszt tudtam adni. Mondjuk, hogyha nem adtam az esztétikumra 5,0-át, akkor itt viszont a közepes osztályzatot, mondjuk a 3,2-t, kicsit jobb itt közepes, fölhúzom 3,5-re, és akkor így kiegyenlíti egymást a két dolog, így összesen itt is 24,0 pontot sikerült elérni a 30-ból, ami 4,0-ás értékelésnek felel meg, tehát ugyanott végzett ez a csomag is, mint a City Skylines 2 Northeast Region packje.
Ami még jól illeszkedik az amerikai típusú városhoz, az a nagyméretű sportpálya. Stadiont egyelőre csak signature buildingként lehet megépíteni, és elég komoly feltételek vannak, már itt a nagy kör alakú stadionra gondolok, úgyhogy ennek megfelelően most marad ez a kisebb típusú sportlétesítmény, még ami jól tudja az amerikai városokat dobni, hogyha az ilyen kisebb vagy akár nagyobb sportlétesítményeket, stadionokat közvetlenül autópálya mellé a külvárosba helyezed el, és akkor akár már metró kapcsolatot is lehet oda építeni. Tudom, hogy általában az amerikai típusú városok inkább az autós közlekedésükről a híresek, bár nagyon sok amerikai városban elkezdték, illetve jelenleg is építik vissza a villamos, viszont én nem tudnám azt megcsinálni az én városaimban, függetlenül, hogy milyen városról van szó, hogy a tömegközlekedést nem fejlesztem, jellemző különösen az alap City Skylines-os városaimban, hogy inkább túltolom a tömegközlekedést, mint hogy ritkás lenne a hálózat. Jelenleg tehát van 2 darab bejövő vasútvonalunk, egy villamosvonalunk és egy buszvonalunk, amely a városi tömegközlekedési hálózatot alkotja, és hogyha már tömegközlekedés, akkor szeretném fölhívni a figyelmeteket így a videó végén, hogy elindult az új YouTube csatornám Más Vélemény címmel, ahol az első videóban éppen a tömegközlekedéssel foglalkozok. A budapesti tömegközlekedést akarják jelentősen átalakítani, szerintem erősen hátrányára fog így változni a rendszer, úgyhogy ebben a videóban az ezzel kapcsolatos véleményemet fejtem ki. Erről a csatornáról azt szeretném elmondani, hogy itt ritkábban fognak jellemzően jelentkezni a videók, mint az Andrews City Life-nak az oldalán, viszont hosszabb videók és tartalmasabb videók várhatóak. Ez egy vélemény csatorna, most még megy azon a matek, hogy ez podcast vagy vlog, hivatalosan vlog, de a megnevezésben még így fogjátok megtalálni, hogy Más Vélemény Podcast. Ide is belinkelem a videót, hogyha valakit érdekel, akkor szeretettel várom azon a csatornán is. Itt politikai, közéleti, illetve társadalmi témákat dolgozok föl. Szeretnék majd beszélni a közelgő 2026-os választásról, a különböző politikusoknak a profiljáról, de szeretnék például egy más véleményt azzal kapcsolatosan is megfogalmazni, hogy én, mint az X és az Y generáció határán született, hogyan látom a Z generáció tagjait. A tartalmak 2-3 hetente igyekszem majd tartani azért a 2 hetes ütemet, jellemzően a hét második felében csütörtökön, illetve pénteken várhatóak. Köszönöm, hogyha érdekel a téma, akkor ott is támogatod a munkámat egy feliratkozással, és itt is a tőlem megszokott, nyugodt, elemzős hangnemet várhatod, viszont remélem, hogy így ezekkel a típusú videókkal, ahol kevésbé a látványon, inkább a mondani valón van a hangsúly, egészen más oldalamat tudom megmutatni neked. Ebbe a csatornába ez nem fért volna bele, különösen azért nem, mert most már egyre több külföldi van, aki követi, szerencsére, az Andrews City Life gaminget, és úgy gondoltam, hogy a magyar, illetve a minket érintő témákat ezért egy külön podcast, illetve vlog csatornán fogom neked bemutatni, és arra is bíztatlak, hogy nyugodtan a véleményedet is fejezd ki adott videóval kapcsolatosan.
ez egy jobban kommentelős műfaj, mint akár a gaming, úgyhogy bátorítalak a kultúrált és érvekkel alátámasztott kommentelésre. Közben Port Summer városában pedig sikeresen elértük a 8. szintet, ami után tudunk majd nagyméretű lakóházakat építeni, ez azonban már csak a következő részben fog eljönni, amikor is az egész Utazás a világ körül nyári sorozatot le fogjuk zárni egy látványos város építéssel, ahol már felhőkarcolók is lesznek. Én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket. Ha tetszett ez a videó, egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Találkozunk a következő videóban, figyeljétek az Andrews City Life, illetve most már a Más Vélemény csatorna tartalmáit is. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!